Na tehát, az van, hogy fogod, szépen megkeresed a Daisy config file-t, ez a documents, Daisy, és akkor ez a neve nálam, ugye a Daisy profile file, 1 KB, ezt fogod, megnyitod, Notepaddal tudod szerkeszteni, megnyitod szépen Notepaddal szerkeszted, és akkor itt van egy olyan, hogy headbob 0. Ez, hogyha egyesen van, akkor billegteti a fejét a karakter, ha nullán, akkor nem billegteti. Van még itt sok minden, ez lehet még itt érdekes célzásnál. Ez alapbeállításon van most 30 nekem, ezzel még fogok variálni. FOV. Van itt egy olyan, hogy Scene Complexity, ezt most levettem 200 000-ről 100 000-re. Egyébként a beállításokban, amikor a videografikát állítgatod, 200 000 a minimum, ezt most levettem 100 000-re. Shadow Distance, ez az árnyékokat rajzolja ki, ugye minimum ez 100-on volt, most levettem 50-re, és van még itt ilyen, hogy View Distance, ez minden, ami nem tárgy, tehát épületek, fák, meg minden, ami nem tárgy, és van itt egy olyan, hogy Preferred View Distance, Object View Distance, ez minden, ami tárgy, és ebbe tartoznak bele a játékosok is. Ez szerintem ezt én már régebben átállítottam 1400-ra, mert amúgy, ha jól tudom, akkor 1100 a maximum. Na most, ha jól tudom, de nem vagyok benne biztos, akkor ezt a szerver felülírhatja. Ennyi igazából. Majd még belenézek dolgokba.